Ahol szedtünk össze, egy edényben van 5 fajta van. 5 vagy 6 fajta van. Tehát oda tartjuk a kis tálkát, és akkor bevertekitek, és eldöntitek, hogy mi van a kezetekben. Tehát gyakorlatilag azokat kell megnevezni, amit úgy gondoljátok, hogy a tálkában van. Hangosan mondani nem kell, akkor a másiknak segít lesz. Gyerekek, várjál, mindenki van. A másiknak segítjük, az a bárnő. Erre igazul a főnök, az jó? A főnök a főnök. Jó? Gyere, ülj! Na figyelj! Jó van, Bandi! Jó meghúzta. Arról menjek? Jó van, jó van. Hát majdnem. Nagyon sötét. Ez olyan szoros, hogy... Jó, van, hagyjad most már. Figyelj, kezdjük, akkor én nyújtom ide Lajosnak, vagy ide, itt a kis tártám, és akkor itt van benne, rakomosan, és akkor figyelj benne, és majd semmit sem mondják, és majd eljövök, hogy miket találtál, miket észrevettél a kis tártám. Ja, hogy sokféle van benne? Hát 5 vagy 6 van. 1, 2, 3, 4, 5. Még egyet csináltam. Hogy gyengérés vagy húzom, vagy elvan, a tetszik vele. Mehet oda? Jó? Én még itt van a húzókon, és akkor mindjárt majd felülsem. Az adjad nekem lapját, hogy írjam. Hát nem. Ne felejtsd. Jó kérdés. Olyan, hogy válogatásban van. Itt van, itt csak